Hát tudod, mindig úgy beszélünk erről az egészről, mint egy fekete hattyúról, mint valami évszázados, teljesen váratlan, előrejelezhetetlen katasztrófáról, amit egyszerűen senki sem láthatott jönni. Igen, ez a leggyakoribb narratíva. De mi van, ha a COVID-19 igazából egy hófehér hattyú volt? Egy nagyon is látható fehér hattyú, ami csak a becsapódása után költött ki maga körül több ezer fekete hattyút a világban. Hát igen, figyelj, pont ez a legnagyobb tévhit az egész világjárvánnyal kapcsolatban. Mármint az az érzésünk, hogy ez így bum, a semmiből érkezett. Aha. Pedig hát az epidemiológusok, a nemzetközi szervezetek, de még Bill Gates is évek óta egyenesen a kamerába mondták, hogy egy ilyen gyorsan terjedő légúti vírus érkezése nem egy homályos esetőség, hanem, tudod, kőkemény matematikai bizonyosság. Szóval maga a vírus volt a fehér hattyú. Ezt láttuk jönni. Na de, üdvözlünk a mai forráselemzésünkben, és örülünk, hogy ma is velünk vagy, és együtt merülünk el ebben a témában. Pontosan. Üdv mindenkinek! A mai beszélgetésünk alapja Klaus Schwab és Thierry Malleret 2020 nyarán megjelent könyve, a címe COVID-19 The Great Reset, vagyis a nagy újraindítás. És a mai küldetésünk neked, meg nekünk az, hogy megértsük ezeket a bizonyos másodlagos láncreakciókat. Igen, a fekete hattyúkat, amiket az előbb mondtál. Így van. Azt akarjuk feltérképezni, hogy ha a vírus annyira várható volt, akkor miért omlott mégis össze minden, mint egy kártyavár? Szóval hogyan írta át ez a fehér hattyú egyetlen pillanat alatt a gazdaság, a technológia, meg úgy egyáltalán a mi mindennapi emberi életünk legalapvetőbb játékszabályait? Mert ugye a kártyavár omlását nem is feltétlenül maga a vírus okozta, hanem inkább annak a világnak a szerkezete, amibe ez a vírus, szóval amibe ez az egész megérkezett. Aha, ezt hogy érted pontosan? A könyv 3 olyan fundamentális dolgot azonosít, ami igazából a 21. századot hajtja. Ez a kölcsönös függés, a sebesség és a komplexitás. Kezdjük talán a kölcsönös függéssel. Erre a forrásunk behoz egy Kishore Mahbubani nevű szingapúri diplomatától egy geniális metaforát. Szóval képzelj el egy gigantikus óceánjárót, amin van 193 kabin. Ahol a 193 kabin az nyilvánvalóan a világ 193 államát jelenti, ugye? Így van, abszolút. Szóval úgy 100 évvel ezelőtt a nemzetek úgy működtek, mintha 193 különálló kis csónakban eveznének a tengeren. Ha az egyiken kitört egy járvány, a többiek egyszerűen elhajóztak onnan, lezárták a kikötőket és kész. Tiszta sor. Ma viszont a Föld 7,5 milliárd lakója ezen az egyetlen közös óceánjárón utazik. És tudod, itt a csapda az, hogy persze, bezárkózhatsz a saját kis nemzeti kabinodba. Ráhúzod az ajtót és kitakarítod a szobát patyolattisztára. De hát, ha a hajó közös szellőzőrendszere fertőzött, már pedig a mi világunkban ez a szellőzőrendszer a globális pénzügyi piac, meg a logisztika, meg a turizmus, akkor a te kabinod is percek alatt tele lesz a vírussal. Igen, ez egy nagyon pontos analógia, és ez a fajta hiperkapcsoltság eredményezi azt, hogy a siló gondolkodás az már a teljesen halott. Mármint az, hogy mindent külön dobozokban kezelünk. Pontosan, egy biológiai krízis nem marad meg a kórházak falai között vagy az egészségügyi rovatban, hanem napok alatt átkonvertálódik gazdasági leállássá, aztán logisztikai rémálommá, a végén meg egy kőkemény társadalmi és geopolitikai válsággá. Jó, de várj, álljon meg egy pillanatra, mert a történelemben korábban is voltak világméretű hálózatok, nem? Gondoljunk csak a selyemútra, vagy a gyarmati kereskedelemre. Szóval mi tette ezt a mostani helyzetet ennyire radikálisan robbanékonnyá? Hát a sebesség. És az, ahogyan az emberi agy erre reagál. Mert ugye az agyunk lineáris folyamatok megértésére van bedrútozva. Ezt az exponenciális növekedést egyszerűen képtelenek vagyunk ösztönösen felfogni. A könyv ezt exponenciális vakságnak hívja. Na várj, erre van egy remek példa a forrásunkban, valami Microsoft kutatás, nem? De, pontosan. Igen, szóval készítettek egy kutatást, amiből kiderült, hogy ha egy weboldal betöltése mondjuk mindössze 250 millisekundumot késik, ami egy negyed másodperc, te jó ég, akkor már elveszíti a látogatói egy jelentős részét.
Szóval ehhez a beteges azonnalisághoz vagyunk ma már hozzászokva. Így van. És képzeld el, amikor ebbe a türelmetlen, maximálisan felpörgetett környezetbe bekerül egy exponenciálisan terjedő vírus. Erre hozza a könyv azt a Hemingway idézetet a Fiesta című regényből. Ó, igen, az a csődről szóló rész. Így van, a kérdés úgy szól, hogy hogyan mentél tönkre. A válasz pedig az, hogy kétféleképpen. Először lassan, aztán hirtelen. Ezt a folyamatot bontsuk már ki egy kicsit, mert ez nagyon durva. Hát ez tökéletesen leírja a rendszereink bedőlését. Szóval lassan csordogálnak az esetek, mindenki legyint egyet, a kórházak bírják a terhelést, aztán átlépünk egy kritikus pontot, és bum. Aztán hirtelen. Igen, hirtelen, egyetlen nap leforgása alatt a teljes egészségügyi hálózat összeomlik. És pont ez a sebesség meg komplexitás vezetett el oda, amit Armen Sarkisyan, korábbi örmény elnök, kvantumpolitikának nevezett. Na, ezt fejtsük ki a hallgatóknak is, mert ez egy zseniális fogalom. Hát figyelj, a 20. század, mondjuk a hidegháború korának politikája az a newtoni fizikára épült. Tudod, az ok és okozat egyértelmű volt, a dolgok lineárisan mozogtak. Aha. A mai világ viszont az egy kvantumállapot. Szóval minden mindennel összefügg, rendkívül bizonytalan az egész, és minden kis lépésnek azonnali, de teljesen kiszámíthatatlan visszahatása van. Mármint úgy érted, hogy a kormányoknak úgy kellett dönteniük mondjuk a lezárásokról, hogy semmit sem láttak tisztán. Pontosan. Egyszerre folytogatta őket a túlzott mennyiségű nyersadat, de közben meg alig volt a kezükben releváns, feldolgozott információ. És hát, ha már a döntéseknél tartunk, térjünk is át a gazdaságra, mert ott volt a legnagyobb káosz. Amikor beitt a baj és behúzták a kéziféket, az első reflex az volt a közbeszédben, hogy választani kell. Igen, a híres dilemma. Igen, hogy az életeket mentjük meg, vagy a gazdaságot mentjük meg, ez volt messze a legélesebb vita. Ha lezárjuk a világot, tönkre megyünk, ha nem zárjuk le, embereket veszítünk. De a könyv szerzői nagyon keményen beleállnak abba, hogy ez egy teljesen hamis dilemma volt. Valóban az. És logikus is, ha belegondolsz, mert a gazdaság nem egy gépezet, nem egy kapcsoló, amit egy politikus gombnyomásra csak úgy fel le tud kapcsolgatni. Hanem mi? A gazdaság motorja egy nagyon is emberi pszichológiai dolog. A bizalom, meg a fogyasztói hangulat. A forrás nagyon tisztán levezeti, hogy a lezárások feloldása vagy a be sem vezetése az önmagában sosem fogja felpörgetni a fogyasztást, ha közben kint egy vírus szabadon terjed. De várj, biztos, hogy ez pusztán a félelmen múlik? Mert akkoriban sokan hozták fel példáként mondjuk Svédországot, ugyanáluk nem voltak olyan drakónikus állami lezárások a korai szakaszban, mint Olaszországban vagy Amerikában, akkor náluk szárnyalnia kellett volna a gazdaságnak, nem? Hát ez az. Pont ez a lényeg, hogy nem szárnyalt. Svédország gazdasága ugyanúgy, sőt, bizonyos szektorokban még drasztikusabban is visszaesett az első hullámban, mint mondjuk a szomszédos északi országoké, akik meg szigorúan zártak. Komolyan? Miért? Mert amíg a lakosság, szóval te az egyén szintjén attól rettegsz, hogy egy egyszerű éttermi vacsora az életedbe kerülhet, addig egyszerűen nem fogsz fogyasztani. Aha, értem. Teljesen mindegy, hogy az állam nyitva hagyta az étterem ajtaját, a halálozások passzív elfogadása az nem teremt GDP növekedést. Szóval amíg maga a közegészségügyi krízis nincs megoldva, a gazdasági kilábalás fizikailag lehetetlen. És hát ugye ezzel léptünk be a 80%-os gazdaság korába, ahol minden takaréklángon égett. Nagyon érdekes volt látni azt a brutális kontrasztot a munkaerőpiacon is. Igen, a két modell összecsapását. Így van. Az amerikai felvesz és kirúg, ugye a Hire and Fire rendszerben hetek alatt 10 milliók kerültek az utcára teljesen védetlenül. Európa meg a Kurzarbeit, tehát a csökkentett munkaidős állami bértámogatások modelljét választotta. Hogy valahogy hibernálják a munkahelyeket a vihar végéig. Igen, de számomra az ellátási láncok sokja volt a legdurvább. Évtizedekig a globális logisztika úgy működött, hogy mindent a just-in-time, tehát az épp időben történő szállításra optimalizáltak. Mert hát ez maximalizálta a profitot. Csak hogy, tudod, ez a modell egy sebezhetetlen világra lett tervezve. Aha. Amikor lezártak pár kulcsfontosságú kikötőt mondjuk Ázsiában, hirtelen elfogyott a maszk, a mikrochip, a lélegeztetőgép. És a könyv szerint emiatt most át fogunk állni a just in case, vagyis a biztonsági tartalékok modelljére.
De várj, bontsuk ezt ki, mi ennek a mechanizmusa, miért írná ez át teljesen a gazdaságot a mindennapokban? Nagyon egyszerű az oka, a biztonság elképesztően drága. Ha egy gyártónak ezentúl óriási raktárakat kell fenntartania tele pótalkatrésszel csak a biztonság kedvéért, az rengeteg lekötött tőkét jelent. És szerinted kire fogják áthárítani a raktározás költségét? Hát nyilván a végső fogyasztóra, rád meg rám. Pontosan. És ez a folyamat keményen megágyaz a tartós inflációnak. Meg ugye a deglobalizációnak is, hiszen a cégek rájöttek, hogy nem bízhatják a termelésük 100%-át egyetlen távoli országra. Kénytelenek közelebb hozni a gyárakat, ami meg drágább munkaerőt jelent. És itt van egy óriási ellentmondás, ami szerintem azóta is kísért minket. A cégek ugye megijedtek a vírustól, meg a munkaerő kiesésétől, így az érintésmentes gazdaság és a higiénia nevében hihetetlenül felpörgették az automatizációt és a robotikát. Hát igen, mert a robot nem lesz covidos. Így van. Egy okos kassa vagy egy algoritmus nem kapja el a vírust, nem kell karanténba vonulnia, de vajon ezzel az egészségügyi védekezéssel nem ástuk meg a saját sírunkat egy ilyen tömeges munkanélküliségi válság formájában? Érted, mire gondolok? Ez felvet egy nagyon fontos kérdést. Ez a strukturális változás egyik legfájdalmasabb pontja. Aha. Gondolj bele, a korábbi technológiai forradalmak idején főleg a futószalag melletti fizikai munkát gépesítették, az alacsony bérű szolgáltatói szektor, a bolti eladók, pincérek viszonylag védve voltak, mert az emberi interakciót azért értékesnek tartottuk. Igen, egy gép nem tudott kedvesen rád mosolyogni a kávézóban. De a pandémia alatt az emberi érintés hirtelen szó szerinti értelemben egészségügyi fenyegetéssé vált. És a cégek rájöttek, hogy egy mesterséges intelligencia vezérelte chatbot vagy egy terminál nem csak vírusbiztos, de hosszú távon sokkal olcsóbb is. És ezek a robotok nem fognak hazamenni, ha vége a járványnak. Szóval, ha a piacok összeomlanak, a munkahelyeket algoritmusok veszik át, az ellátási láncok megcserben hagynak minket, akkor kihez lehet fordulni? A válasz a történelem során mindig ugyanaz. Az államhoz. A nagy állam visszatérése. Igen, és figyelj, azért ez egy elképesztő történelmi irónia. Az elmúlt évtizedekben a nyugati világban a közgazdasági mantra mindig arról szólt, hogy szorítsuk vissza az államot, mert majd a szabadpiac minden csodálatosan megold. Mégis amikor beütött a baj, a legkeményebb kapitalista multicégek kopogtattak elsőként az állam ajtaján mentőővért. Hát ez mindig így van a nagy válságokban. A második világháború is pont egy ilyen masszív kormányzati beavatkozásokkal teli időszak volt, amiből aztán később kiépültek a modern jóléti rendszerek. Értem a párhuzamot. Szóval a krízis újra legitimmé, sőt elvártá tette az erős állami irányítást. És ezzel elkerülhetetlenné vált a társadalmi szerződés újraírása is. Mire gondolsz konkrétan? Gondolj a Hackney gazdaság a gig economy dolgozóira. Futárok, sofőrök százezrei tartották mozgásban a lezárt városokat. Szó szerint élő pajzsként funkcionáltak. Igen, miközben sokuknak semmilyen fizetett betegszabadsága vagy normális egészségügyi hálója nem volt. Pontosan. Ez a sebezhetőség kíméletlen reflektorfénybe került. Az biztos, hogy ez a feszültség mély nyomokat hagyott. De az államok nem csak a belső problémákkal küzdöttek, hanem egymással is. A könyv nagyon részletesen tárgyalja azt a bizonyos Thuküdidés csapdát az USA és Kína viszonylatában. Igen, a geopolitikai dimenzió. Ugye ez az a klasszikus történelmi törvényszerűség, amikor egy agresszíven felemelkedő hatalom kihívja az aktuális, de éppen gyengülő hegemont. Fontos kiemelni, hogy a forrásanyagunk itt szigorúan távolságot tart, szóval esze ágában sincs állást foglalni vagy győztest hirdetni a két szuperhatalom között. Abszolút. Mi is csak azt adjuk át, ami a könyvben van. Szóval a logika a következő. Kína a saját erősen központosított rendszerének a felsőbbrendűségét látta igazoltnak abban, ahogy adminisztratív úton gyorsan elfojtotta a vírust. Amerika meg a szabadpiaci innovációban és a rekordgyorsaságú vakcinafejlesztés sikerében mérte a saját győzelmét. Viszont a könyv behoz egy Neil Ferguson nevű brit történészt, aki ennél sokkal szkeptikusabb. Igen, és zseniális, amit Ferguson mond. Szerinte ugyanis a valóságban a nagyhatalmak teljesen diszfunkcionálisan működtek. Sem Kína, sem Amerika, sőt, még az Európai Unió nagy és nehézkes intézményei sem tudtak jól reagálni a kezdeti sokra.
Hanem kik? Hanem inkább a kisebb, agilis, magas társadalmi bizalommal rendelkező államok bizonyultak a legrugalmasabbnak a krízis első fázisában. Aha, és ez el is vezet minket a visszatérő nagyállam legnagyobb csapdájához. Mondjad? Ha hozzákötjük ezt a nagyobb képhez, a társadalom ma már az Amazon Prime és az azonnali letöltések korában él. A polgárok, vagyis mi, azt várjuk, hogy az állam azonnal cselekedjen, rögtön adjon segélyt, rögtön állítson fel tesztállomásokat. De hát a bürokrácia malmai lassan őrülnek. Hát ez az. Ez az aszinkronitás. Tehát a te azonnali elvárásod, meg a politika lassú reakcióideje, ez hatalmas frusztrációt szül. És végső soron kemény társadalmi elégedetlenséghez, zavarásokhoz vezethet. Na és ahhoz, hogy az állam megpróbálja mégis valahogy felvenni ezt a tempót, egyetlen dolgot tehetett. Bevetette a technológiát. Adatot gyűjtött. Képzeld el a szituációt. Besétálsz a munkahelyedre, és az a rendszer, ami eddig csak a kártyádat csippantotta le, most lézerrel méri a testhődet. Igen, mindennapos lett. És ha hőemelkedésed van, az adataid már mennek is egyenesen a HR-hez. Satya Nadella a Microsofttól mondta azt, hogy 2 hónap alatt 2 évnyi digitális transformáció zúdult ránk. A telemedicína meg a drónos kiszállítások gátjai pillanatok alatt leomlottak. De vajon a hatékonyság oltárán nem áldoztunk fel valami mást is? A magánéletünket gondolod. Igen. Hol húzzuk meg a határt az egészségügy jogos védelme és a disztópikus megfigyelés között? Hát Yuval Noah Harari történész hoz erre egy olyan gondolatkísérletet a könyvben, ami tényleg tökéletesen rávilágít erre a kockázatra. Na ez érdekel. Tegyük fel, hogy a kormány kötelezővé teszi egy biometrikus karkötő viselését. A karkötőn folyamatosan méri a pulzusodat meg a testhődet. Papíron persze, azért, hogy azonnal kiszűrje a potenciális fertőzötteket. Logikus, egészségügyi lépés, ugye? Igen, elméletben. De mi is a biológiai valóság? Hát az, hogy az érzelmeink is hatnak a testünkre. Pontosan. A pulzusod nem csak akkor ugrik meg, ha lázas vagy, hanem mondjuk akkor is, ha a tévét nézve meghallasz egy beszédet a kormánypártól vagy az ellenzéktől, ami felháborít. Úristen, tényleg? Ugyanaz a szenzor, ami a köhögést figyeli, innentől kezdve egy tökéletes lenyomatot készít az érzelmi és politikai reakcióidról. Harari arra figyelmeztet, hogy ez egyenes út a technototalitáriuzmus felé. Ehhez képest a múlt adatbotrányai tényleg csak ártatlan gyerekjátékok. Olyan ez az egész, mintha a rettegés közepette kötöttünk volna veled egy láthatatlan alkut. Odaadtuk a magánéletünk egy nagy részét a fizikai biztonságunk illúziójáért. És mi a garancia arra, hogy ezt valaha visszakapjuk? Hát kevésbé valószínű, hogy önként visszaadják. Mert ha megnézzük, mi történt a 9/11-es terrortámadások után Amerikában, a reptereken bevezették a folyadékok elkobzását, meg hogy le kell venned a cipődet, a terrorveszély enyhült, de ezek az ellenőrzések a mai napig velünk maradtak. Szóval mi akadályozza meg a kormányokat abban, hogy ezeket a pandémia alatti nyomkövető appokat örökre megtartsák? Nagyon kevés dolog. A technológia sosem vonul vissza önként. Evgeny Morozov ezt a jelenséget technológiai megoldás központusságnak hívja. Ezt hogy kell érteni? Úgy, hogy a kormányok rászoknak erre a kényelemre. Ha egyszer megtapasztalják, hogy mondjuk okos kamerákkal meg appokkal milyen pofon egyszerű monitorozni a lakosságot, óriási lesz a kísértés. Aha, szóval ezt használnák mindenre. Igen, megpróbálják majd az összes komplex problémát, mondjuk az egyenlőtlenséget vagy a klímaváltozást ilyen megfigyelésen alapuló appokkal megoldani, ahelyett, hogy ő igazi, nehéz politikai reformokat csinálnának. Wow. Na de figyelj, eddig főleg az államokról, a világgazdaságról meg a technológiáról beszéltünk, de álljunk meg egy pillanatra és nézzük meg, mi történt odabent. Mármint bennünk, egyénekben, amikor ráhúztuk az ajtót a világra a lezárások alatt. Az egyéni újraindulás igen. A könyv egyik legérdekesebb része az, ahogy az időérzékelésünk eltorzult. Viktor Szerzs orosz írót idézik. Vannak sebes órák és nagyon hosszú másodpercek. Te is érezted ezt, ugye? Abszolút. A napok teljesen egybefolytak. Igen. Úgy éreztük, semmi sem történik egy kedd meg egy csütörtök között, aztán valahogy mégis elrepültek a hónapok. Viszont ez a globális megállás, ez az izoláció kihozhatja belőlünk a zsenit is. Mert tudtad, hogy Isaac Newton is egy ilyen karanténnak köszönhette a legnagyobb felfedezését? Tényleg, az az 1665-ös pestis járvány. A csodák éve. Pontosan, az Annus Mirabilis.
Amikor a londoni járvány miatt bezárta Cambridge, Newton hazaköltözött, és ott a karantén alatt, állítólag a híres almafa alatt kidolgozta a gravitáció elméletét. Szóval a lezárás néha teret enged a kreativitásnak is. Igen, egyfajta pszichológiai fék volt. De ennek a féknek volt egy sokkal sötétebb morális dimenziója is. Belekényszerültünk olyan döntésekbe, amiket korábban elképzelni is nehéz lett volna. Mint például? A szerzők felidézik Peter Singert, a bioetikus dilemmáját. Amikor a társadalom vitatkozott a lezárásokról meg az idősek védelméről, mit számoltunk valójában? Az elveszített életeket, mindenkit egyenlően mérve? Vagy az elveszített életéveket? Pontosan. Mert mondjuk egy krónikus beteg 80 éves ember halála borzalmas, de az mondjuk 3 elveszített életévet jelent. Viszont ha a gazdasági csőd miatt egy 30 éves ember élete megy tönkre, az 50 elveszített év. Úristen, ez a matematika ijesztően hideg. Az. A társadalmunk szerencsére tiltja az ilyen nyílt számolgatást, de kimondatlanul is ezek a brutális mérlegelések feszültek ott a politikai döntések mögött. Ráadásul pszichológiailag a pandémia nagyon más, mint mondjuk egy földrengés. Ha lecsap egy vihar, utána kimegyünk, és összefogunk, eltakarítjuk a romokat. Ott van szolidaritás. De egy vírusnál a szomszédod lesz a potenciális végzeted. Ez egy elnyújtott gyanakvást, befelé fordulást szül. Így van, de a könyv üzenete mégis az, hogy az egyetlen kiút ebből a megerősített empátia és a globális kooperáció. Lassan a végéhez érünk, úgyhogy foglaljuk össze ezt az egészet. Az újraindítás, ez a Great Reset, tehát nem egy előre megírt forgatókönyv, hanem egy válaszút. Dönthetünk úgy, hogy tanulunk ebből a kölcsönös függésből, és felépítünk egy zöldebb, igazságosabb világot. Vagy visszaesünk egy még megosztottabb, megfigyelésen alapuló rendszerbe. És ne feledd, ezek a változások a te mindennapjaidra, a te munkádra és a te adataidra is közvetlen hatással vannak. És van itt a végére még egy provokatív gondolat, amin szerintem érdemes tovább rágódni. Kíváncsian hallgatom. Ha ez a válság felgyorsította a munka automatizálását a higiénia nevében, és kiterjesztette az állami megfigyelést a biztonság nevében, akkor a kérdés már nem az, hogy hogyan építsünk fel egy tökéletesen hatékony rendszert. Hanem mi? Hanem az, hogy ebben a gépek és algoritmusok által óvott, tökéletesre csiszolt új normalitásban mennyi tér marad magának az emberi tévedésnek, a spontanitásnak, szóval mindannak, ami egyáltalán emberré tesz minket. Hű, azt hiszem ez az a kérdés, amit tényleg magunkkal kell vinnünk. A hófehérhattyú átrepült, a kis fekete hattyúk meg már itt úszkálnak velünk ezen az óceánjáron. Nagyon köszönjük, hogy velünk tartottál ebben a mai elmélyülésben, gondolkodj ezen a spontanitás dolgon, amíg legközelebb újra találkozunk.